Sziasztok, Réka vagyok, és szeretném ma veletek megosztani a történetemet, méghozzá egy olyan történetet, ami az én gondolkodásmódomat teljesen megváltoztatta a fogyásról, és itt rögtön az elején szeretnélek benneteket figyelmeztetni, hogy amit most hallani fogtok, az lehet, hogy ellentmond egy csomó olyan dolognak, amit a fitness ipar hirdet, meg az önfejlesztő ipar, nem véletlen ez az ipar kifejezés. Tehát ugye nagyon sokszor hallhatjátok azt, hogy lassan kell fogyni, havi fél, 1 kiló, az az, ami egészséges, vagy maximum 2. Ha gyorsan megy le a súly, akkor ugye pillanatok alatt vissza is fog jönni. Szerintem ezeket már mind hallottátok, ugye? Na most az én történetem az igazából ennek pont az ellenkezőjét mutatja. És szeretném itt rögtön az elején elmondani, hogyha valaki arra vár, hogy itt valami csodaszerről lesz szó, amit x forintért meg lehet venni, csak bekapod és lefogysz, akkor nem. Nem fogok nektek semmiféle diétáról beszélni, és semmiféle különleges mozgásformáról beszélni, tehát semmi ilyesmiről nincs szó, hanem azt szeretném nektek megmutatni, hogy megéltem és megértettem valamit a testemről, amit szeretnék nektek átadni. Amit, hogyha ti is megértetek, akkor meg fog változni remélhetőleg az egész, ahogy a testetekre tekintetek és néztek, jó? Na most maga a történetem az ott kezdődik, hogy számomra a súly az mindig is fontos kérdés volt, szerintem sok nő ismeri ezt az egész állandó ilyen hízásos, fogyás, apróbb hízásos, fogyásos periódusokat, és benne vagyunk egy olyan körbe, ahol szinte folyamatosan a súlyunk az valamilyen szintű figyelmet igényel. Na most az a sztori, amiről beszélni fogok, az 10 éve volt, de azért elég élénken ott van bennem a dolog, mert az volt az egész folyamatnak úgymond az ilyen kicsúcsosodás, a csúcspontja. Én akkoriban szülés után voltam, és bizony a súlyom is elég csúcson volt, tehát 110 kiló voltam szülés után. És nem azért, mert lusta lettem volna, hát kisbaba mellett nem is nagyon lehet, ugye, és nem is a génjeim voltak ennek az okai, és az meg aztán pláne nem, hogy annyira élveztem volna az életet, ugye, hogy túl sokat ettem volna. Én akkoriban egy bántalmazó kapcsolatban éltem, ez egy verbális bántalmazás volt, méghozzá az a típusú bántalmazó kapcsolat, amikor mindenért valaki más a hibás. Na most jelen esetben ugye én voltam az állandó bűnbak, de amikor ilyen jobb periódusunk volt, ha valaki élt már bántalmazó kapcsolatban, az tudja, hogy ez ilyen ciklikusan működik, akkor éppen más volt a hibás, akkor én nem, de azért elég sokszor voltam én. És igazából egy ilyen bántalmazó kapcsolat az úgy alakul ki, nem tudod megmondani az első pillanatot, legalábbis én nem tudom megmondani, tehát olyan szép lassan főznek minket, mint a békát, ugye ezek a gázlángozó emberek, de igazából nekem a terhességem alatt erősödött be, és akkor mutatta ki igazából a fogafehérjét, és ugye a kislányom megszületésével ez a helyzet csak fokozódott, tehát rosszabb lett. És ez nem csak arról szólt, és nem csak arról szeretnék mesélni, hogy kiabált, vagy megalázott, bár hát nyilván voltak ilyen sztorik is bőven, de a témánkkal kapcsolatosan a lényeg az, hogy a testem az állandó vészhelyzeti üzemmódban működött, ennek a hatására minden nap, sőt, minden órában, minden percben. És ez ugye fiziológiailag azt jelenti, én nekem tehát én egészségtan tanultam az egyetemen, és nyilvánvaló azért tudtam azt, hogy nagyjából mi történik bennem. Tehát amikor folyamatosan veszélybe van a szervezet, és egy bántalmazó kapcsolat az pontosan ez, tehát egy folyamatos veszélyhelyzet,
egy állandó bizonytalanság, tudjátok, az az érzés, amikor ilyen tojásokon lépdelsz, mert soha nem tudhatod, hogy mikor robban a bomba, és akkor nyilván a tested bekapcsolja ezt a vészhelyzeti üzemmódot, és ez azt jelenti, hogy ugye a stresszhormonod, a stresszhormonjaid, a kortizolod, az fönt van az egekben, inzulinrezisztencia alakul ki, tehát ez azt jelenti ugye, hogy a tested nem tudja rendesen felhasználni a cukrot, gyulladások alakulnak ki mindenütt, ennek következtében ugye a szövetek is duzzadtak, tehát gyakorlatilag az ember egész teste így vízben tocsog. És ugye még egy nagyon fontos dolog, hogy az étvágyszabályozás is ilyenkor felborul. Tehát én ebben az időszakban nem úgy voltam, hogy nekem nem volt önfegyelmem, és azért tettem, hanem azért, mert a testem kétségbe esetten keresett valami megnyugvást, és nem is az volt, hogy többet tettem volna mennyiségileg, hanem a táplálkozásom nagyon eltolódott a szénhidrátok felé, meg az ilyen szénhidrát zsíros ételek felé, ugye, ami megnyugtat, és hát sajnos ugye tápanyagilag is elég silány volt az étkezésem, mert elég rossz anyagi körülmények között éltünk, tehát ez még egy plusz stresszfaktor volt akkoriban, és ugye az étel az a dolog ilyenkor, amikor átmenetileg az tudja csillapítani ezt az állandó pánikot, amit a kapcsolatból eredő feszültség okozott a számomra. A fő érzés egyébként az a tehetetlenség érzése volt, és akkor ugye, mivel mondom, egészségfejlesztői diplomám van, tehát még egy ilyen alkalmatlanság érzés is ott volt, hiszen elvileg ugye én vagyok a szakember, csak magamon nem tudok segíteni. És itt ugye az egészségfejlesztésnél azt is tudni kell, hogy ugye a fogyással kapcsolatos tudás is elméletben a rendelkezésemre állt, másrészt ugye az egészségfejlesztésnek egy fontos része az a lelki egészségnek a fejlesztése, például a konfliktus kezelés. Na most a konfliktus kezelés sem működött ebben a kapcsolatban, mert ugye akkor még nem tudtam, de a bántalmazók egészen másképpen működnek, tehát nőként, szakemberként minden tekintetben úgy éreztem, hogy megbuktam. És én már igazából akkor is tudtam azt, hogy ez a 110 kiló, ez igazából nem felesleg. Ezt tudjátok, mi volt? Ez egy páncél. Ez egy védőréteg. Az történt, hogy a testem próbált engem megvédeni az egyetlen olyan módon, amire ő képes volt. Tehát igazából majdnem, hogy azt lehet mondani, hogy hálával tartozom a testemnek azért, mert dolgozott azon és védett engem. Nagyon rossz élethelyzetben voltam, tényleg, de volt egy fordulópont ebben, és méghozzá ez a fordulópont az volt, hogy kezembe került egy könyv, ez a verbális bántalmazásról szólt, és olvastam, és iszonyatosan meglepődtem, mert ez a könyv ez rólunk szólt. Én tanultam ilyesmit, de akkor még nem volt ez a bántalmazási téma ennyire széles körben ismert, és valahogy az volt bennem, hogy a bántalmazás az, amikor az embert így naponta verik, és ugye a verbális bántalmazásról nem tudtam olyan nagyon sok mindent, és tényleg észrevettem, realizáltam azt, hogy az, ami velem történik, és ez rettentő felszabadító volt, hogy ez nem az én bénaságom és tehetetlenségem, ez le van írva, ez dokumentálva van, és egy csomó ember átment már ezen a tapasztalaton.
És ennek következtében ugye elkezdtem olyan módszereket alkalmazni, leginkább egyébként, ha valakit érdekel, most nem erről van igazából szó, de leginkább elkezdtem ilyen teljesen semlegesen viszonyulni hozzá, addig mindig próbáltam megmagyarázni, úgy éreztem, hogy egyszerűen, ha megérteni azt, hogy én bennem valójában mi van, akkor megváltozna, pedig ez egy jó ábránd egy bántalmazó kapcsolatba, mert nem arról van szó, hogy konszenzusra jussunk, hanem itt hatalmi hierarchia van. És amikor én úgy fordultam felé, például erőszakmentes kommunikációval fordultam felé, vagy asszertív kommunikációval, ő azt is ki tudta forgatni, tehát egyszerűen azok a módszerek, azok a konfliktuskezelési módszerek, amik egy normál embernél működnek, ez a bántalmazó kapcsolatban nem működik. Na mindegy, szóval nem akarom túlságosan hosszúra nyújtani ezt a részt. A lényeg az az, hogy hála Istennek a sors is a kezemre játszott, mert kapott Svédországba egy állást, és állandóan neki Skandinávia volt az álma, úgyhogy elment, és én tudtam, hogy soha többet nem fogom látni, és ez borzasztóan felszabadító volt. Nagyon felszabadító érzés volt, de az az igazság, hogy pontosan emlékszem erre az időszakra, 3 hétig még igazából nem történt semmi, mint hogyha a testem még nem hitte volna el, hogy vége van, mint hogyha még mindig várta volna, hogy na, amikor jön a következő fekete leves, a következő támadás. És ha most valaki azt szűrné le ebből az egészből, hogy ja, akkor a stresszfaktornak a megszüntetése, meg a stresszmentesítés a kulcs, akkor rossz helyen jár, mert ugye a bántalmazó kikerült az életemből, de ott maradtam egyedül, egy kisgyerekkel, egy fitting nélkül, tehát olyan napok is voltak, amikor azt sem tudtam, hogy másnap miből fogok ennivalót venni, és tudtam, hogy innentől kezdve csak magamra számíthatok, de ugyanakkor akkor is ott volt bennem az az érzés, hogy most így bármi megtörténhet az életemben, és ettől valami elkezdett bennem megváltozni. Akkor még így nem tudtam ennek konkrétan nevet adni, de elkezdett valami megváltozni. Na most, ami nagyon fontos, hogy nem fogyókúráztam, tényleg. Nem kezdtem el kalóriát számolni, nem kezdtem el semmiféle edzésprogramot, nem volt tiltólistám, hogy ezt tehetek, azt nem. Egész egyszerűen az történt, hogy nem volt már szükségem az ételre ugyanúgy, mint előtte. Tehát képzeljétek ezt el. Tehát évekig az étel volt az, ami megnyugtatott, és most hirtelen nem kellett magam megnyugtatni, mert valamiért úgy éreztem, hogy hiába voltam stressz helyzetben, de valamiért a vészhelyzeti működés az megszűnt. Tehát egyszerűen nem éreztem késztetést arra, hogy egyek. Nem volt bennem az az állandó belső reszketés és félelem, amit le kellett csillapítani. És egyszerűen az történt, hogy az étvágyam normalizálódott, teljesen természetesen, és ekkor elkezdett lemenni a súlyom. És gyorsan. Tehát így, ahogy utólag visszagondolok erre az időszakra, én mindig azt mondom, hogy egyszer rólam szabályosan eltűnt a súly. Eltűnt, és nem tudom meg, mindenki kérdezi, mit csináltál? Lövésem nincs, semmit. Egyszerűen eltűnt a súly, 2,5 hónap alatt 25 kiló. Na most, ha ennek utána néztek, ez brutálisan gyors. Tehát a hagyományos tanácsok szerint ez egészségtelen, ez fenntarthatatlan, ez káros, a bőrödnek annyi. Tehát egyszerűen így, majdnem, hogy azt mondani, hogy ennek nem szabadott volna megtörténnie, mégis megtörtént. Akkoriban persze még nem raktam így össze a dolgokat, de most, ha mai tudásommal ránézek, akkor össze tudom rakni, hogy mi történt valójában. De mondom, nem a stressz helyzet, tehát nem spontán megszűnt volna a stressz helyzet,
És hogyha most arra gondolnál, hogy ja, hát akkor igen, akkor a stresszt kell megszüntetni, nem erről van szó, vagy nem teljesen erről van szó, de nézzük először, hogy mi történt velem, tehát minek köszönhető ez a nagy varázslat. Nyilvánvaló, és azt te is szerintem ki tudod találni, hogy először a víz ment le, méghozzá sok. Tehát az első 2 hétben lement, nem tudom, nem mértem pontosan, de sacra szerintem a 7-8 kiló. És ezt tudjátok, hogy mi volt? Ez víz. Mert amikor a kortizol szintje az embernek magasan van, már pedig nekem éveken át magas volt, akkor ugye a testünk visszatartja a vizet. Ez egy túlélési mechanizmus. A kortizol aktiválja az aldoszteron tengelyt, és tartja vissza a vizet. És amikor eltűnt a stresszforrás, az egyik, akkor a kortizol szintem az elkezdett normalizálódni. És mi történt? Lement a víz. Az arcom teljesen megváltozott, nem volt úgy felpuffadva, nem volt felduzadva a lábam, a kezeim, az ujjaim, tehát teljesen más érzet volt, mert egyszerűen a testem elengedte azt, amire már nem volt szüksége. Aztán mi történhetett még? Erre persze nincsenek bizonyítékai, mondom, a mostani tudásom alapján raktam össze. Csökkent a gyulladás. Tehát ugye a krónikus stressz az egy krónikus gyulladást okoz. Ez azt jelenti, hogy a szöveteid be vannak gyulladva. Ez nem egy magas fokú gyulladás, ez egy alacsony fokú, de egy ilyen állandó permanens gyulladt állapot. És amikor ugye a stressz megszűnt, akkor ez is automatikusan elkezdett javulni. Ugye hát nyilvánvalóan megszűnt a stresszevés. Tehát amikor megszűnt a stresszevés, tehát amikor megszűnt ennek a szüksége, akkor teljesen természetesen kezdtem kevesebbet enni. Nem erőltettem, nem akartam, hanem egyszerűen nem volt rá szükségem. Volt olyan, hogy el is felejtettem enni. Komolyan. Tehát, és nem azért, mert annyira elmerültem a munkában, hanem egyszerűen a testem nem küldte így a jelzéseket, hogy enni kell, mert vészhelyzetben vagyunk. Tehát egyszerűen nem lett fontos az evés, tehát ami előtte tök fontos volt, az így nem lett fontos. Optimalizálódott a metabolizmusom, tehát nyilván az anyagcserém is rendeződött. És igazából itt jött még egy nagyon érdekes rész szerintem, így utólag visszagondolva, amikor jött az életemben ez a felszabadulás, ez a megszabadulás, ez a megkönnyebbülés, olyan bölcs a magyar nyelv. Tehát, hogy könnyebb lettem lelkileg is, és testileg is, akkor valószínűleg sokkal több oxitocin, dopamin, szerotonin termelődött, tehát ezeknek a szintje emelkedett, ugye, és ezek például természetes módon tudják csökkenteni az étvágyat, növelik az embernek az energiaszintjét, tehát nem akartam sportolni, de természetesen többet mozogtam, sokkal jobban aludtam, ugye az alvás az a jó metabolizmusnak az alapja, és ugye hát a kortizol csökkentéséről már beszéltünk, és ugye ilyenkor az inzulin érzékenység is javul. Tehát az én testem az nem éhezett ebben az időszakban, hanem optimalizálódott, és ez egy óriási nagy különbség. És hogyha ezt kilókban megnézzük, hogy ez a 25 kiló, akkor úgy körülbelül én azt mondom, hogy a víz az egy olyan 5-8 kiló volt, tehát amit a gyulladás, meg a kortizol visszatartott. Ugye a gyulladásos duzzanat az is, tehát a szövetek közti ödémet simán lehet 2-3 kilónak számítani. És aztán utána gyakorlatilag a zsír, és ami még nagyon fontos ezzel kapcsolatban, hogy ez egy friss zsír volt. Tehát nem több évtizedet cipeltem magamon, hanem én gyorsan is híztam. Tehát ez körülbelül én azt mondom, hogy ebből 10-12 kiló volt az igazi zsír, de mondom, ez friss dolog volt, és ezen kívül valószínűleg a bélrendszerem is 1-2 kilóval könnyebb lett, tehát a gyulladás, puffadás miatt. Tehát ebből a nagymértékű fogyásból azért azt le kell szögezni, hogy körülbelül olyan 10-12 kiló lehetett
az, ami valódi zsírszövet volt, a többi tudjátok mi volt? Stresszválasz. Igazából a testemnek a stresszválasza, és amikor a stresszválasz megszűnt, vagy amikor a stressz megszűnt, akkor a testem az igazából önként elengedte ezt. Na és miért nem volt ez káros, ugye? Mert azt szokták mondani, hogy ez milyen káros. Itt van egy óriási kritikus különbség. A károsan gyors fogyás, meg az én fogyásom között. Ugye, ha hagyományosan fogysz gyorsan, mondjuk így, hogy hagyományos fogyás, akkor azt általában úgy érik el az emberek, hogy egy extrém kalóriadeficittel kierőltetik a szervezetükből. Na most ez azzal jár, hogy a testük továbbra is stresszben és túlélési üzemmódban van, sőt, ugye az extrém kalóriadeficit miatt még több stressz kap a test. Tehát a kortizol szint nem hogy csökkenne, hanem vagy magas marad, vagy még akár emelkedik is, ugye az extrém deficit miatt. A lélekben küzdelem van, megfosztottságérzés van, éhezés van, szenvedés van, ugye, és ennek mi az eredménye? Mindannyian tudjuk, jó, anyagcsere lassulás, elveszik az izom, és aztán egy idő után pedig visszahízás. Na most, az én testem viszont a stressz állapotból kilépett, vagy inkább úgy mondom, hogy kiesett. És ez nagyon fontos. Tehát nem kívül szűnt meg a stressz állapotom, hiszen tényleg ott voltam egy gyerekkel egyedül, egy filér nélkül, hanem a testem lépett ki a stressz állapotból, és itt van a lényeg, ezt majd ki fogom fejteni később részletesen, és innentől kezdve a fogyás nálam egy mellékhatás volt, és nem egy cél, amit erőltettem. Nem volt küzdelem benne. Abszolút, egy teljesen természetes folyamat volt, és ezért egy egészséges, fenntartható folyamat. Látjátok a különbséget? Tehát igazából nem a sebesség a probléma, hanem a mód. Nálam nem volt metabolikus károsodás, és ezt onnan tudom, hogyha ugye károsodik az anyagcseréd, akkor egy fél év, egy év múlva visszahívtam volna, ugye a metabolikus adaptáció miatt. Állandóan éhes lettem volna, fáztam volna, fáradt lettem volna, adott esetben pajzsmirigy problémák alakulnak ki, egy hormonális káosz lettem volna, de helyette jól éreztem magam, stabil voltam, energikus voltam, ja igen, és a bőröm gyönyörűen visszahúzódott. Semmi nem látszott a bőrömön. Ez egészen addig így volt az életemben, amíg egy jó pár évig, amíg nem jött egy újabb stresszes helyzet. Most itt nem fogok belemenni a részletekbe, túlságosan mélyen, de egyszer csak csengetett a rendőrség, ez az ember, akiről beszéltem, öngyilkos lett, rettenetesen zűrzavaros ügyeket hagyott maga után, és ez, ahogy így visszajött ez az egész, ez már elég volt, hogy a testem újra visszakapcsolja ezt a túlélő módot. A következmény, na találjátok ki, elkezdtem gömbölyödni. Újból kortizol, föl, víztartás, vissza, gyulladás, vissza, stresszevés, vissza. Miért? Mert igazából az első alkalommal nem kezeltem elég mélyen, csak élveztem, hogy megtörténik. A jó hír az, hogy nem mentem annyira le a dologba, mint az előző esetben, de az viszont döbbenetes volt látni, és azért most már hálás vagyok a testemnek, hogy láttam, hogy a rossz élethelyzetre ugyanúgy elkezdett reagálni a testem. Mi volt ebből a tanulság? És ez volt talán az egyik legnagyobb felismerés, hogy igazából a fogyás az nem a probléma megoldása volt, hanem csak a tünet szűnt meg. Tehát a probléma az igazából a testnek a vészhelyzeti állapota, és amikor ez megszűnt, akkor a testem elengedte a védőpáncélt, akkor is, amikor bizonyos stresszfaktor még
jelen volt. Amikor meg jött egy másik, arra meg megint fölkaptam. Tehát újra felvette a védelmet tulajdonképpen a testem. És itt beleütköztem egy nagy problémába, és itt kezdtem el kutakodni, ugye. Ugyanis az világos, gondolom mindenki számára, hogy a stresszt a mai világban nem tudod száműzni, akkor se, ha befeszülsz. Tehát fölmehetsz egy hegyre lakni egy kunyhóba, de igazából, ha itt akarsz élni ebbe a valóságba, akkor nem tudod teljes mértékben száműzni a stressz, de igazából ez nem is kell, mert én se tudtam teljesen száműzni, mégis fogytam. Tehát mi a fene volt a különbség? Mi volt a különbség? És ezen én nagyon sokáig meg voltam akadva, mert igazából arra gondoltam, hogy ha rájövök, akkor tudok az egészből valami olyan módszertant csinálni, ami sokaknak tud segíteni. Azt már láttam, hogy nagyon sokan, akik ezzel foglalkoznak, beleveszik a lelki vonulatot is, de inkább valami olyasmit próbálnak csinálni, hogy a tudatalattit átprogramozzuk. Persze ezt én is próbáltam, de megmondom őszintén, nem mentem vele túlságosan sokra. Nos, oda jutottam, hogy lett egy olyan új koncepcióm, amit még tudományosan is meg tudok alapozni, és ezt én úgy neveztem el, hogy az állapot-test koncepció. És ezt az egész koncepciót, ez az élmény indította el, meg alapozta meg, amin átmentem, és ennek az egész állapot-test koncepciónak az az alapja, hogy a testünk nem közvetlenül az akaratunkra, hanem a fiziológiai állapotunkra reagál. Ugye az akaratod, ez egy tudatos, kognitív funkció, de a testednek a hormonális, idegrendszeri, metabolikus folyamatai, azok az autonóm idegrendszernek és a neuroendokrin rendszernek az irányítása alatt állnak. Tehát az akaratod az maximum a viselkedésedet befolyásolhatja, tehát az, hogy mit teszel, mennyit mozogsz, stb., de közvetlenül a fiziológiai folyamatokat nem befolyásolja az akaratod. Ugyanakkor, ha a tested stresszben van, és te erre rádobsz mondjuk egy extrém diétát, akkor ugye nyilvánvalóan még több stresszt adsz neki. Na most a tested azt tudja, hogy mit csinál, tehát a tested az nem hülye. Amikor biztonságban van, tehát nincs vészhelyzet, akkor a tested természetesen optimalizálja magát, tehát tudja, hogy mennyi energiára van szüksége, tudja, hogy mennyi zsírraktár az, ami már nem kell, de ugye amikor veszélyben van, akkor mindent megtart, amit csak tud. Tehát az egészséges fogyás az nem az, hogy lassan fogysz, hanem az egészséges fogyás az, amikor a tested nyugalmi állapotban van. Tehát ugye általában azt szokták mondani, hogy ha fogyni akarsz, akkor egyél kevesebbet és mozogjál többet, de ez csak akkor működik, ha a tested olyan állapotban van, hogy ezt egészségesen meg tudod csinálni. És ha ezt nem tudod megtenni, mert nem vagy olyan állapotban, akkor mit mondanak? Akkor azt mondják, hogy mert nincs elég akaraterőd, vagy nem vagy elég fegyelmezett. Tudjátok mit? Bullshit. A helyzet az, hogy a tested tökéletesen működik, mert pontosan azt csinálja, amire tervezték, megvéd a veszélytől. Tehát a probléma nem veled van, a probléma az a megközelítés móddal van, mert ahogy az előbb is mondtam, akarattal nem tudod befolyásolni a fiziológiai folyamatokat, csak a viselkedésedet, de, és most itt jön két hatalmas felkiáltójel, a viselkedésedet pedig az állapotod befolyásolja, méghozzá radikálisan befolyásolja. Ugyanis igazából a prefrontális kéreg vagy a limbikus rendszer küzd meg érted, hogy így mondjam. Tehát amikor jó állapotban vagy, akkor a prefrontális kéreg veszi át az uralmat. Ő a karmester. Ő nagyon jól tud döntéseket hozni, nagyon jól tudja az impulzusaidat kontrollálni, tehát optimális működéskor az nagyon jól megy. Ilyenkor képes vagy távlatokban gondolkodni, tervezni, önszabályozni, racionálisan dönteni, tehát ez mind-mind jól tud működni. De amikor rossz állapotban vagy, kimerült vagy, éhes vagy, akkor
akkor a limbikus rendszered, az amigdala, ami az érzelmi túlélési központ, az veszi át az irányítást. És akkor ilyenkor mit csinálunk? Az azonnali jutalom keresése van, ilyenkor vannak az impulzív viselkedések, tehát ez a csak ma, csak most, aztán utána a vízözön típusú hozzáállás, az ilyenkor jön. És ráadásul ugye a dopamin, meg a jutalmazási rendszered, az is kimerült, és amikor a dopamin szinted alacsonyan van, akkor mindenféle kompenzációs viselkedések jönnek, hogy amit mond a tested, cukor, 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 vagy alkohol, vagy scrollozod, vagy sorozatokat nézel, vagy vásárolsz, tehát bármi, ami ad egy gyors dopamin löketet neked, és ezt már megint nem azért csinálod, mert nincs akaratterőd, mert a gyenge, jellemtelen valaki vagy, hanem azért, mert az agyad neurokémiai szinten keres megoldást az alacsony dopaminra. Tehát az agyadat nem érdekli a te pénztárcád, meg a nyári formád, hanem az, hogy legyen dopamin. Aztán ugye 2 hormon is van, a grelin és a leptin. A grelin az az éhséghormon, a leptin az a jólakottságnak a hormona, felborul a szintjük. Tehát fokozott lesz az éhség, és nem salátára fogsz vágyni, hanem szénhidrátra, cukorra, és ez megint nem akarathiány, hanem ez hormonális hatásra van. A kortizolról már nem is beszélek, azt már annyiszor mondtam, hogy már lassan lerágott csont lesz. Tehát egyszerűen, amikor kimerült vagy, akkor az agyad ilyen energiatakarékos módba kapcsol be, és minden, ami akkor nem azonnali túlélés, az ilyen túl nagy erőfeszítésnek tűnik a számodra. Tehát amikor te edzés helyett a kanapét választod, vagy valami gyors sételt rendelsz magadnak gyorsan, az nem lustaság, hanem az agyadnak az energia menedzselése. Értitek? Tehát a viselkedésed neurobiológiai alapjai az állapotodtól függően változnak. Ezért van az, hogy én a Fit Ladies-ben egy 4 fázisú modellel dolgozom. Végignézettem, képzeljétek el, most nem dicsekvésképpen, de tényleg a ChatGPT-vel az internetet, senki ezzel a modellel nem dolgozik, ezt én találtam ki. Először helyreállítjuk az állapotot, tehát regenerálódunk, és csak utána jöhet a viselkedésváltozás. Tehát, ha nincs meg a regeneráció, akkor nem tudod a viselkedésedet megváltoztatni. Mi következik ebből? Lehet gyorsan fogyni, igenis, káros következmények nélkül, ha a tested stresszből, a stressz helyzetből, a felfokozott állapotból nyugalomba át tud váltani. Hogy hogyan, ezt mindjárt megbeszéljük. Nem erőlteted, nem küzdesz, nincs megfosztottságérzés, tehát a fogyás az igazából egy természetes mellékhatássá válik, és nem pedig egy céllá, ahová szétkínlódod magadat, mire odaérsz. Na most, amikor olyan állapotok vannak, és ezért is nagyon sokan bántják az embereket, hogy nem tudok fogyni, és akkor mindig jön az, hogy mert igazából több kalóriát eszel, csak nem számolsz rendesen. De az az igazság, hogy amikor olyan makacs a zsír idézőjelbe téve, amikor nem hajlandó lemenni, vagy amikor te úgy érzed, hogy hát az én anyagcserém az olyan lassú, akkor ez mind egy védelmi helyzet. Tehát biztonságot akar a tested. Amikor nem akar fogyni, akkor valójában megpróbál megvédeni. És erre nem az a megoldás, hogy erőszakosabb vagy vele, és rákényszeríted az akaratodat, vagy jobban megkínzod magad. Az én 25 kilóm 2,5 hónap alatt nem azért ment le, mert olyan marha elszánt voltam, vagy mert valami fantasztikus diétát csináltam, hanem azért ment le, mert az állapotom egyszerűen megengedte, és ez az állapot-test koncepció, ez az, amit én ma tanítok. Ennek az az alapja, hogy a tested igazából 3 üzemmódba tud
működni. Működhet biztonságmódba. Amikor biztonságmódba vagy, akkor tudod szabályozni magad, tudsz tudatosan dönteni, nyitott vagy a változásra, testileg azt érzed, hogy nem feszülsz be, az állkapcsodat nem szorítod össze a fogaidat, a nyakizmaid, válizmaid nem feszülnek, mélyen, nyugodtan lélegzel, a vállaid nincsenek a fülednél, nem feszülnek be az izmaid. A túlélő mód az ennek az ellenkezője. Ott minden vészhelyzet. Az izmaid állandóan feszülnek, mindig megmacskásodik az izomzatod, mert szinte folyamatosan feszülve van. Ilyen túlélő módban az étel valamennyire megnyugtat, ugye? Az akaraterőd, az akaraterőd az elfogyott, kitartásod meg nem is volt, ugye? És a tested meg minden tárol, mert minden kis apró kis energiát próbál megfogni, mert nem tudja, hogy mikor jön a következő kvázi éhínség. Tehát tényleg a fogadat összeszorítod, felületes a légzésed, a hasizmaid befeszülnek, ugye, mint hogyha mindig hasba akarnának vágni. Én nekem képzeljétek el, hogy a kezem ökölbe szorítódik mindig önként elő, de még a lábujjaim is így ökölbe vannak szorítva, amikor így be vagy feszülve. És van még egy, amikor ez már túlpörgetted ezt a befeszített üzemmódot, és akkor jön egy ilyen lefagyott állapot. Tehát akkor már annyira túlterhelt vagy, hogy egyszerűen kikapcsolsz. Már egyszerűen nem érzel semmit, nem tudsz cselekedni. Ugye ennek a mélye az, amikor valaki nagyon mély depressziós állapotban van. Tehát a túlélő módban, ugye, ahogy mondtam is, az agyadnak a vezérigazgatója, a racionális döntéshozatalnak a karmestere, a központja, az a prefrontális agykérged, az olyan, mintha így le lenne kapcsolva, lekapcsol. És egyszerűen a túlélő agyad veszi át az irányítást, és képzeld el, hogy a túlélő agyadat egyáltalán nem érdekli a te diétád, meg a te bikini formád, meg semmi, őt a túlélés érdekli, és akaraterővel hosszú távon nem tudod felülírni. Egy darabig igen, reggel még nagyon elszánt vagy, este meg hazamész, és megeszed azt a tábla csokit, és azért, nem azért, mert gyenge vagy, hanem azért, mert az agyadnak egy másik része veszi át az irányítást, értitek? Jó? Na most ugye ilyenkor jön az, hogy hát igazából a stresszt kéne csökkenteni, ugye? Na most mondtam, hogy nem ez lesz, nem erre fogunk kifutni, mert hogyha azt mondom neked, hogy csökkentsd a stresszt, és most itt egy fontos rész jön, tehát ha azt mondom neked, hogy csökkentsd a stresszt, az igazából a fából vaskarika. Én is szoktam stresszcsökkentésről beszélni, de azért, mert nincsen időm elmagyarázni az állapottestnek a koncepcióját, meg hogy mi igazából itt a különbség, és azt a szót, hogy stresszcsökkentés, azt mindenki érti, de igazából nem stresszcsökkentünk, hanem állapotot változtatunk meg. Mert ugye, ha azt mondom, hogy csökkentsd a stresszt, akkor belül az van, hogy jó, akkor ez érem nem vonatkozik, mert én olyan élethelyzetben vagyok, ami nem tudok változtatni. Tehát nem rajtam múlik, és meg Réka, ha rajtam múlna, én már rég nem lennék stresszes, mert nem vagyok hülye, egyszerűen ilyen az élethelyzetem. És tudod, mi a helyzet? Hogy igazad van. Tehát igazad van. És hogyha erre azt mondod, hogy hát akkor ezért rám nem vonatkozik ez a fogyási módszer, mert még mindig egyszerűbb lecsökkenteni a kalóriát, tök kevesebb kalóriát eszek, azt legalább valahol kézbe tartom, de a stresszt azt nem tudom kézbe tartani. És ez megint csak igazad van. Ugyanakkor most egy kicsit vékony jégre tévedek, de mindegy, kimondom. Szóval az az igazság, hogy nagyon sok szempontból maga a wellness és önfejlesztő ipar a legnagyobb stresszforrás. Ugye arról még nem volt szó, hogy én hogyan kerültem be ebbe a bántalmazó kapcsolatba, mindenki azt mondja, hogy egy ilyen okos nő, mint te, hogy tud ilyenbe belemenni. Most az a helyzet, hogy én nekem akkor már a hosszú éveken keresztül önfejlesztés, hosszú éveken keresztül tartó önfejlesztés olyan szinten levitte az önbizalmamat, hogy én már csak jóformán vegetáltam. És ezt nagyon nehéz megemészteni, mert ugye maga az önfejlesztés az úgy tűnik, mintha segítene, de közben folyamatosan azt
közvetíti a számodra, hogy nem vagy elég fit, nem vagy elég produktív, nem vagy elég pozitív, nem vagy elég tudatos, nem vagy elég, tele vagy traumákkal, nyomógombokkal, triggerekkel, stb. Tehát én az önfejlesztés előtt, ami már nagyon régen volt, de gondolom te is így voltál vele, szóval most őszintén mit csináltál? Tehát aludtál, ahogy tudtál, ettél, ahogy ettél, mozogtál, amikor kedved volt, összevesztél nyugodtan, anélkül emberekkel, hogy folyton utána magadat elemezgetted volna, nézted volna a trigger pontjaidat, meg a traumáidat elemezgetted volna, és akkor ugye jön az az okosság, hogyha téged valami bánt, akkor magadba keresd. És ez egyszerűen manapság már annyira benne van a köztudatban, hogy túlságosan sok lett. Tehát most már az alvás, az nem egyszerűen alvás, hanem alvási higiénia van, különböző táplálékkiegészítők vannak, alvási rutin, ennyi órát aludjál, de még az sem mindegy, hogy hogyan, mert a REM fázisodat is optimalizálni kell, ugye? Tehát ez az alvás. Étkezésben, mit nézel étkezésben? Makrókat, mikrókat, tápanyagokat, étkezési ablakot, adaptogéneket, elég méregtelenítő legyen. Aztán a mozgás sem simán mozgás, anélkül, hogy pontosan néznéd az órán a pulzus számodat, milyen zónába vagy, zsírégető zónába vagy-e, vagy sem, VO2 max, mindenféle, így csináld, úgy csináld, akkor ott van ez a tisztaságkultusz, ez a clean eating, rengeteg embernek van már ortorexiája, az ortorexia az egy ilyen megszállott egészséges táplálkozást jelent, de gyakorlatilag, ami korábban élvezet volt, az most bűnné vált. Ami korábban tápláló volt, az most minden mérgező. A diéta kultúra áthatott minden. Gyerekek, nekem nem tudtok egy olyan ételt mondani, ami valahol ne lenne veszélyes. A brokkoliról egy csomó dolgot tudok mondani nektek, ami veszélyes. Tehát ez egy állandó szorongást tud okozni az ételekkel kapcsolatban. Ráadásul az egésznek megint van egy morális töltése, ha tisztán eszel, akkor te jó ember vagy. Ha ne adj Isten, elmész a McDonald'sba, hát akkor ásd el magad. Ha nem vegetáriánus vagy vegán, akkor gyilkos vagy. Tehát az önértékelés lett már az étrendhez kötve, és egyszerűen ez a szégyen spirál ott van már az emberekbe, és minden egyes életfunkciód már egy ilyen optimalizálandó tétellé vált, tehát már egy ilyen optimalizálási kényszerünk van, és jóformán ezáltal már minden stresszforrássá vált, és ezt a rengeteg stresszforrást adják neked oda megoldásként. Értitek? Tehát ennek az lett az eredménye, hogyha már fitnessipar szerint kell tudatosan élni, akkor ahelyett, hogy élnéd az életed, folyamatosan méricskéled, értékeled, optimalizálod, de ez nem élet, ez már egy project management, értitek? Tehát ez már nem jó. A másik dolog, és erről már nagyon röviden, mert már nagyon sokáig fog húzódni ez az egész dolog, de annyi mindent akarok nektek elmondani. Tehát óriási különbség van, ha valamit csinálsz, akár önfejlesztés, akár fitness téren, hogy aktiválod-e, vagy telepíted a dolgokat, mondok egy dolgot. Az önfejlesztés az aktivál, például a meditáció. Meditáció közben nyugodt vagy, ugye? Meditáció után 10 perc, mi történik, visszatér minden. Miért? Mert nem telepítődött az idegrendszeredbe a nyugalom, csak ideglenesen aktiváltad. És az aktiválással az a probléma, és ugyanígy van a különböző traumákkal, tehát elmész egy tanfolyamra, bármilyen tanfolyamra, utána nagyon feldobottnak érzed magad, mert egy csomó mindent aktivált benned, viszont az aktiválás az akkor működik, amikor csinálod, érted? Ha abba hagyod, akkor visszajön az egész. És az aktiválás, az folyamatos erőfeszítést igényel, akaraterő kell hozzá, döntened kell, és energiát kell folyamatosan befektetned. De amikor
te egy rossz állapotban vagy, te stresszes állapotban vagy, ugye erről beszéltünk, akkor pont, hogy nem tudod az akaraterőt hosszú távon mozgósítani, nincs igazából döntési kapacitásod, létezik egy ilyen is, hogy döntési fáradás, és nincs hozzá egyszerűen energiád. Tehát azt fogod tapasztalni, és ezt rengeteg embertől hallom, hogy pont akkor nem tudod csinálni, amikor a legjobban kéne. És hogy mindent tudsz, pontosan tudod, hogy mit kéne csinálni, de mégsem csinálod. Mert csak aktiváltad. Ezzel szemben ugye a telepítés az micsoda? A telepítéskor az idegrendszerednek az alapállapota változik meg, ezt hívom én állapottestnek. És ha ide eljutsz, akkor ez azt jelenti, hogy nem kell aktívan szabályozni, nem kell önkontrollt gyakorolni, mert automatikusan válik szabályozottá. Ez történt velem fogyáskor. Nem a stressz, a külső stresszem csökkent, hanem az idegrendszeremnek az alapállapota változott meg, akkor spontán. Na most azon tűnődtem, és azon morfondíroztam az elmúlt években, és azt kísérletezgettem, hogy hogyan tudjuk ezt nem spontán előidézni. Tulajdonképpen egy olyan állapotot létrehozni, ahol a változás egyáltalán lehetségessé válik. És itt jön az be, hogy nem arról van szó, hogy soha ne legyél stresszes, mert ez nem fog menni. Arról van szó, hogy amikor jön a stressz, akkor ne ragadjon el a stressz állapot, ne gyűjjön föl, mint egy ilyen teli pohár, tudjátok, és előbb-utóbb kicsordul, és ne változzon krónikus állapottá benned. Ugyanis az egészséges idegrendszer az reziliens, az rugalmas. Tehát nem az van, hogy hiányzik körülötted a stressz, meg az ingerek, hanem hogy egészségesen tudsz bánni azzal, ami történik veled. Mert egy egészséges idegrendszer ugye fölmegy egy szintre, aztán vissza. De hogyha te fáradt az idegrendszeret, traumatizált, akkor fölmegy, és nem tud lejönni. És a helyzet az az, hogy én nagyon sokáig kerestem egy hathatós módszert, gyakorlatot, metódust, de rájöttem, hogy nincs egy. Egy komplex rendszer kell. A jótékony hatásoknak össze kell adódniuk, és úgy fog működni. Mondok nektek egy pár példát, amit csináltam. Például láthatok ilyet, hogy Fit Ladies HEAT edzések. Ugye a HEAT edzés az sokaknak a fejében úgy van, hogy az nagyon nehéz, és ugye ami nagyon nehéz, azt nem is ajánlják, mert az is emeli a stressz szintet. Na most az én HEAT edzéseim azok abból indultak ki, azt hiszem, hogy Eckhart Tollétól olvastam, hogy ő figyelte meg az állatokat, kacsákat, hogy amikor stresszbe vannak, tehát összeverekszenek, akkor utána így megrázzák a tollukat, meg a szárnyukat, és biztos ti is láttatok már állatokat, ahogy így összevesznek, és utána mindig így megrázzák magukat. Na most a tudósok azok arra jutottak, hogy tulajdonképpen ezáltal csökkentik a stressz, és nincsenek ezért krónikus stresszbe, ugye? Tehát őnekik is, amikor harc van, akkor a stressz, és ezért ezeket a HEAT edzéseket úgy állítottam, vagy úgy csináltam meg, úgy alkottam meg, hogy ugye vannak lassú és gyors periódusok, ugye ettől HEAT a HEAT, hogy lassú és gyors periódusok váltakoznak, és főleg a gyors periódusokkor, ugye a lassúnál előhozzuk, a gyors periódusoknál pedig ki tudod mozogni a stresszt. Tehát ez csökkenti a stresszt, ugye mondom is közben folyamatosan narrálom, folyamatosan mondom, és témakörönként van vagy 20 témám, ebből 4-5 van kész, de folyamatosan csinálom ezeket is, például, hogy nem érzed magad elég nőiesnek, nem tudod kezelni a dühödet, nem tudod megtartani a határaidat, ezt kiválaszthatod, amelyik most éppen rád a legjobban vonatkozik, és az azzal kapcsolatos stressz ki tudod mozogni. Sokszor mondom is, rász ki. Tehát végig narrálom az edzéseket. Tehát ez egy testileg tudsz megszabadulni ezektől a dolgoktól. Aztán vannak az alapozó edzések, ezek nagyon lassúak. Az a lényeg bennük, hogy nagyon figyelsz az izmaidra, és közben telepítjük, testi szinten telepítjük az érzeteket. Amiket érzel közben idegrendszeredbe, befog hosszú távon, szépen lassan telepítjük. Aztán a táplálkozásnál vannak olyan ételek, amik kimondottan segítik azt a folyamatot, nyugtató, meleg, tápláló ételek. Nincs böjt. Gyerekek, nincs böjt az elején. Én egy óriási nagy böjt fan vagyok egyébként,
De ez azért volt, mert amikor lefogytam, és akkor én nem tudtam, hogy létezik ilyen, hogy időszakos böjt, meg evési ablak, meg minden, és amikor bejött ez divatba, akkor visszatekintettem, és azt mondtam, hogy hát én ezt csináltam, akkor biztos ettől fogytam le. Nem ettől fogytam le, hanem az idegrendszerem olyan volt, hogy megcsinálhattam. Fáradt idegrendszerrel nem jó böjtölni, különösen a nőknek nem jó, vagy legalábbis, ha mindenáról ragaszkodsz hozzá, nagyon tágétkezési ablakot válasz, mert nem segít, stresszt okoz ez is. Jó? Tehát a Fit Ladies-nek a lényege az, hogy ezt a fajta rugalmasságot felépítse benned, tehát nem az, hogy soha ne legyél stresszes helyzetbe, az a lényeg, mert az nem életszerű, az a lényeg, hogy vissza tudjál jönni. Tehát olyan gyakorlatokat tanítok meg neked, ami megtanítja a testednek, hogy biztonságban van, és akkor elenged. És itt nem az egész életedet kell átalakítani, pont ez a lényeg, hanem mikrolépések vannak. Ezért dolgozom napi hanganyagokkal. Napi, minden áldott nap egy pici, apró lépés. Tudom, hogy te azonnal akarsz lefogyni, tudom, hogy te is 2,5 hónap alatt akarsz lefogyni 25 kilót, de hidd el nekem, tehát neki mehetsz ennek extrém kalóriadeficittel, akár megpróbálhatod, de megborítod a testedet, meg sokszor az életedet is. Tehát, hogyha apró testhez kötött gyakorlatokat csinálsz, akkor telepítjük gyakorlatilag a biztonságérzetet. A biztonságérzet az nem attól fog jönni, hogy te hajtogatod magadba, akár a tükör előtt, hogy biztonságban vagyok, az idegrendszeret tapasztal, érzékel. Tehát nem kell hőssé válnod, jó? Nem azt mondom neked, hogy legyél erősebb, legyen erősebb az akaraterőd. A Fit Ladies arról szól, hogy ne kelljen erősnek lennetek. Értitek? Ne kelljen erősnek lennetek. Nem arról van szó, hogy fejleszd az akaraterőt, hanem arról van szó, hogy ne kelljen akaraterő ahhoz, hogy te egészségesen élj. Mert amikor a tested ebben a biztonsági üzemmódban van, akkor a helyes döntések természetesen fakadnak, és nem kell értük megküzdeni. És ez nem lustaság, meg nem önfelmentés, mert igazából a mai kutatások azt igazolják, hogy az optimális tanuláshoz egy kiszámítható alap kell belül, és azon belül egy kihívás. Ugye ezt mondja a flow elmélet is, ami most nagyon népszerű. Tehát akkor kerülünk flowba, hogyha a kihívás és a képességeink egyensúlyban vannak. Hogyha túl könnyű a feladat, akkor unjuk. Ha túl nehéz, akkor meg bestresszelünk, szorongani kezdünk. Tehát a flow állapot akkor jön létre, amikor egy picivel nagyobb kihívás előtt állsz, mint amit így rutinszerűen tudsz csinálni. De nem érzed magadat közben veszélybe, meg agyon stresszelve, mert akkor nem tudsz flowba kerülni. De most ez a kulcspont a Fit Ladiesnek, tehát a Fit Ladies szemléletmódjához is, hogy a biztonság és plusz egy enyhe kihívás, na ezzel tanítjuk az idegrendszeredet. Nos, az egész Fit Ladies programot erre építettem, és van egy 90 napos program, ami hát most február 1-től fog indulni, de elvileg bármikor tudsz hozzá csatlakozni. Lényeg az, hogy 90 nap és naponta, pici dolgok, naponta. Volt egyébként, aki szóvá tette, amikor kérdeztem, hogy kéritek ezt azért, hogy és akkor mit kell ehhez megvenni. De most igazából semmit, tehát ezeket a kutatásokat, amiket én elvégeztem, te is el tudod végezni, amilyen módszereket én kerestem, te is kereshetsz a saját magad számára módszereket, kidolgozhatod őket, sőt, én még rosszabb állapotból indultam, mert én tulajdonképpen nem is tudtam még, hogy mit keresek. Tehát tudtam, hogy valami történt, de nem tudtam, hogy mit. Te legalább már tudod, hogy mit kell keresni. De hogyha nem szeretnél önállóan kutatni, akkor itt ez a program, és ez komplexen megadja neked magát a dolgot. Mennyibe kerül, ugye? Ilyenkor szokott, hogy mennyibe kerül. De most, ha külön veszed meg az egész programot, hát akkor azt nem mondom, hogy ez olcsó, de akkor örökre a tiéd lesz. De mivel a Fit Ladies ez egy előfizetéses rendszer, aminek a havidíja 5990 forint, és ennyivel már bent tudsz lenni a programban. Tehát ez egy 2 mozijegyára.
Na, megvárjuk, míg elmegy ez a nagy szirénázás, és ezért hangsúlyozom, hogy napi segítséget fogsz kapni. Tehát nem csak egy videótárat, nem egy receptárat, ahol igazodják ki saját magad, hanem napi útmutatás, napi segítséget. Tehát ennél többet nem tudok neked segíteni, ennél olcsóbban. Legfeljebb, nem tudom, ha beköltözök hozzátok, de higgyétek el, hogyha viszem Lilit meg a 2 cicát, az többe kerülne nektek. Na most a másik az az, hogy gondolom számotokra is nyilvánvaló, hogy nem garantált az, hogy veletek ugyanaz fog történni, ami velem. Tehát lehet, hogy te nem fogsz ennyit fogyni ilyen rövid idő alatt, hiszen a te tested teljesen más, mint az enyém, mások az igényei, máshogy működik, ez nem lehet, ez biztos. Pláne, ha meg valami betegséged van, akkor az ugye nyilvánvaló, hogy kezeltetni kell. Viszont egy biztos, hogy a belső, valódi nyugalom az mindenhez táptalaj. Mindenhez. Tehát ahhoz, hogy a tested optimálisan tudjon működni, ahhoz előbb fel kell lélegeznie. És a tehermentesítés még a mai stresszes környezetben is lehetséges, és erre most már megvannak a módszerek. Jó? Nos, hát akkor ennyi. Remélem, hogy azért valamennyit segített nektek ez a dolog. Volt egy pár aha élményetek. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok, és hogy kibírtátok ilyen sokáig, és hogyha ez rezonál benned, akkor nyugodtan hozd meg mindenkivel, akinek szüksége lehet rá. Jó? Réka voltam. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!